We are all rock stars. Thank you. Aha, viszont ha már következetesen betartatjuk a szabályokat mindenkivel, akkor nem kéne betartani a 107%-os szabályt is, és mondjuk a Narány Kártikáját nem oda engedni azt a rajta. Azt is be kéne nem, tartani. Nem lehetne csinálni egy ilyen főcímzenét, hogy most a Kártikán Basin következik, vagy valami? Valami indiai zenét már teszünk az elejére. De most tényleg, most mi bántjátok ezt a szerencsétlent? Mi nem bántjuk. Nem kell bántani, ő saját magát bántja. Ő nem bánt senkit. Ezúttal megkérném mindenkit, hogy kényelmesen elautózik. De legalább, ha csak saját magát bántani, azzal nem lenne gond. De hát gyorsabb autókat is bánt. Igen, ezért kérnék meg kedves hallgatóink közül bárkit, akinek van otthon elfekvőbe egy Iveco Turbo Daily vagy Peugeot Boxer tükörkészlet, jobbos balos, hogy küldje el címünkre, mi továbbítjuk Kártikájának, hogy biztosan észrevegye, ha valaki gyorsabb jön a háta mögött, és el is engedje azt úgy, ahogy kell, mert az egy dolog, hogy észreveszed, de akkor tényleg takarodj az útból. De Kártikájánál az a baj, hogy nem tudja elengedni. Tehát konkrétan, nem tudom, Alonso volt az, aki berakott. Vagy az ő pikk után pikkelt? Ő pikknek intett, de ki volt az, aki a célegyenesre ráfordító igen. Kettővel előtte érte utol. Nem tudom, de megvan, hisz az volt az egyetlen momentum, ahol az indiai képernyőre került, amikor feltárt. Igen, az és alatt. Egyszerűen nem tudta, hogy hova húzódjon. Tehát nem az volt, hogy ő nem akart lehúzódni, ő rohadtul le akart húzódni, de egyszerűen nem tudja, hogy akkor most menjen belülre, mert belülről fog előzni az illető, vagy akkor maradjon az íven. Fogalma nincs. Az okay, hát, ha hallgatja a Kártikáján a műsort, tehát ez azért valamennyi esély van, hiszen a világhálón, az interweben leszünk rajta. Mit tudnánk neki tanácsolni? Tehát ebben az esetben, hogy kell, tehát célegyenes végén, vagy jön mögöttel egy gyökér, mit csinálj? Menj le az ívről. Tehát akkor az ideális ívről kell lemenni. Hát Le Mansban nem ez a szabály mondjuk, de én ezt tanácsolnám. Hogy a legjobb, hogyha a pályáról egy kicsit igen. Kétkerékkel lehúzódna a fűre, abból még nincs baj. Minden éggyel is lehúzódhatsz, állíts le, tedd le a sisakot, mutatják a szponzorokat az autón, addig is. Úgyhogy végül is a szponzori szerződésnek. Célegyenes végét ajánljuk. Vagy finoman verjél telibe hátulról, mondjuk nem tudom kit utálok most én aktuálisan. Igazából senkit nem utálok. Nem, nekem nincs most senkivel bajom, tök jó az egész. Hát ha egyszer a safety card ki tudná kezdeni, az hír. Az címlapképes lenne. Az címlapkép. Az lenne. Hát, van még mit tanulni ennek a Kártikájának erről. Ez volt. We are all rock stars. Thank you. Kártikáján rendkívül okosan megtanulta azt, hogy hogyan kell az embereket elengedni. Hallgatja a műsort, kurva egyszerű. Tökéletesen versenyzett, két kör hátránya be is fejezte, ha jól emlékszem, hogy hárommal. Nem, befejezte, végigment a pályán. Senki nem rázta rá a karját. Nem anyázták, nem akarták megverni a verseny után. Szerintem fejlődőképes. Abszolút, abszolút odafigyelt most, de nagyjából állítólag a Ferrari szerződtetni akarja Massa helyére. Ezt mondjuk én nem hiszem el. De viszont a Ferrari-nál maradva ugye bevált az, amit a jóslat, amit a múltkor itt pedzegettünk, hogy jó, mentegetik Massát most még egy darabig, de előbb-utóbb jön a Dada, és ugye jött is, mint tudjuk, a hétvége előtt azért Montezemolo volt az, aki... Igen, tett egy megjegyzést, de azért ez nem csak azon múlt, szerintem. Hát persze, nem csak azon múlt, de ha már nagy főnök tesz egy megjegyzést, azért azt illik komolyan venni. És hát úgy látszik, komolyan is vettem azt, mert egész jól ment, nem is tudom, hol hanyadik lett? Hatodik. Ott volt velük. Hát mert jó volt az izéje, hát jó volt az edzés. Hát jó időt futott, és aztán utána persze, hogy anyan. Egyébként Monakóval ez a baj, ezt már megbeszéltük többször. A hanyadik vagy az izén, az edzésen nagy valószínűséggel ott fogsz azon a környéken végezni, ha csak nem töri valamelyik gyökér össze magát, és nem jön be a safety car. Úgy örültem, mikor Grosjean ott keresztbe állt, annak nem, hogy ő keresztbe állt, mert nagyon kedvelem, meg örültem, hogy másik, hanem azt mondta, na, lesz egy baleset, a safety car jó, megkeveredik, mekkora jó lesz. Aztán szár se lett belőle. Nem keveredett semmi sem. Túl korán volt, hát az első kör után meg semmi nem fog keveredni. Na ez itt a baj.
Az itt a baj. Baleset, iktassunk be mindig rendeltetésszerűen minden versenyben egy balesetet, mondjuk a 34. Vagy egy safety car, csak úgy. Csak úgy. De random, de nem lehet tudni, mikor jön. Igen, akkor mi? Figyelj csak, és akkor lehetne egy reality show-t. SMS szavazással lehet eldönteni, hogy mikor menjen be. Melyik körre szavazunk. Az ötletet azt eladtuk Bernie Ecclestonnak, és lehet, hogy nekünk is lesz ezért egyszer egy mellszobrunk a Hungaroringen. Egyébként a nem tartom kizárt dolognak, hogy mit tudom én, hogyha még lesz forma egy 10 év múlva, akkor ilyenek lesznek, hogy jó, akkor most ezt az embert hívják ki 5 percre, mit tudom én, csak azért, mert nem szimpatikus. Az átlag alatti Forma 1 rajongók vagytok, baszki. Ennél kiszámíthatatlan Forma 1-es év nem volt, körülbelül 30 éve, nem, és nektek még több. Nem az évben van bajunk, ez a vers. Nekem speciál, én nekem személy szerint abszolút nem hiányzik. És nem a múlt, nektek a múltkori futam sem tetszett. Hát emlegettük ezt a mexikói gyereket is, hogy abból mekkora versenyző, meg stb. Aztán lesz azóta, mit csinált hülyeségeken kívül. Harmadik lett Kanadában. Az teljesen véletlen volt. Jó, én akkor sem mondtam, hogy ő lesz a top bajnok. Azt mondta, hogy nem. Akadtak igazi hülyének induló későbbi bajnokok is. Tehát akinek kell egy-két év, hogy kiforja magát, és rájön, hogy meddig lehet nyomni. Meg vannak a, hát volt, akinek 10 év kellett. Vannak a maradó hülyék, akik tényleg csak nyomni tudják, amíg nem jön szembe a fal, mondjuk. És elérkeztünk a Narain Kártikeyan mashuphoz. Na most, a legnagyobb, mi a probléma Kártikeyan? Eddig az volt a baj, hogy lassú. Igen? Tessék, mit csinál? Gyorsan hajtott. Gyors volt. Ennyi. Ezért megbüntetik szegényt. Végre egyszer életében gyorsan ment, igaz a box utcába. Na mai napig nem ért, hogy most miért büntették meg. Eddig mindig azt üvöltötték a Filibe, hogy push it, azt nesze, most nyomta, most és mi lett belőle? Tézbüntetés kapott, vagy mert mondjuk a másodpercnál nem számít. Visszarágsorolják egy helyet, hova? Nem, ki kellett menni egy áthajtásosan, azt hiszem. Szegény. Na nem baj. De megtalálta a gázpedált az indiai pilóta. Az már más tészte, hogy ugyanezzel az autóval a csapattársa helyedik lett most a Direzta 5-6. Nem Direzta a csapattársa. Vagy ki? A De La Rosa. Az De La Rosa. Tudtad, hogy valamilyen D betű is az. A Pedro. Hát időben nagyon sokkal előtte, aztán helyezésben azt nem tudom. Hát ugye. Ez a tehetség meg tehetség között is van különbség, de hát tudjuk, hogy a Narain mögött egy elég erős indiai viszont szaporta. Volt a... We are all rock stars. Thank you. Ez megint nem csinált semmit, azt most nem... Most teljességgel nem csinált semmit. De ma ez is jó. Volt baleset Kártikeyan? Szerintem Kártikeyan nem volt képernyőn. De volt. Volt. Lehúzódott, teljesen korrektül lehúzódott. Na jó. Akkor ezért nem emlékszem rá, mert... Mindenképp meg kell tanulni a lehúzódni. Kártikeyan meg tud lehúzódni. Jövőre jön az egy helyet, előre megyünk. Ez lesz az egész éves feladat. Ebbe az... Kártikeyan, ami történt a versenyen, mert én egyszer láttam. Én most tényleg nem láttam. Én újra nem láttam Kártikeyant, én már múltkor sem láttam, akkor mondtátok, hogy volt. Láttam kiírva. Azt én is láttam. Az utolsó helyre kvalifikált, azt láttam. Szerintem nem került képernyőre szegény. Hány körre maradt le? 3-mal, 4-e? Nem tudom, most már utána kell nézni. Sokkal nem. Ahogy látod, ahogy elkezdünk róla beszélni, így valahogy így beleszürkül. Ez a remek pilót valahogy így beleszürkül a mezőnybe, így nem volt kirívó eset. Volt mennyi most pénze van ilyen? Még vajon? Tehát meddig lehet ezt még csinálni? Szerintem amennyi kell. Hát figyelj, tehát az indiai szponzor a lehalltad meg. Ez most úgy van, hogy India lenne itt a világ egyik leggazdagabb országa. Most nem erről van szó. Azért nagyon gazdag emberek vannak ott. Tudom, hogy vannak gazdag emberek. Hát és ő az egyiknek a... Hát jó, csak mindenek van határa, tehát érted, egy feneketlen kurba egy ideig dobálgatom milliókat, mint Abramovics abban kibaszott Chelsea-be, aztán utána egy idő után megunod az egész, és azt mondta, hogy na jó, van, most már bohóckodásban elég. Hát fiatal. Kiszórakoztam magamat a homokozóba, azt annyi volt. Nem biztos, mi. De ő hisz magában. Figyelj, tehát. Ha Magyarországon lett volna olyan szponzor, akkor a mai napig Baumgartner is ott versenyezik. Jézus atya úr is, ne. Ezek nem számítanak, ezek apró pénzek ezeknek az embereknek, ez a 20-30 millió dollár, amit ő hoz egy, vagy euró, amit ő hoz egy csapatnak, és a csapatnak az sok. Annyi, meg azt mondják, hogy jó, akkor egy autót azt vonjunk le, mert már a hülye gyerek beleülsz versenyzik, elnézést kérek Narain Kártikeyantól. De tudunk létezni. Nem biztos, hogy hülye gyerek, csak egyszerűen nem elég. Ja, lehet atomfizikus, hogy mit tudom, hogy agysebésznek készült. Aztán egyszer majd fog egy fegyvert, a szétlő egy egész mozit, nem? Hát Indiának van atomfegyver, meg Pakisztánnak is, hogy jó el van. Jó, az nagyon. De várj, de hát ez teljesen normális, ha lenne ott történetesen 4 magyar pilóta, akkor mi is azzal törődnék, hogy most éppen hanyadik helyen. Én mondjuk speciál leszartam, amikor Baumgartner Zsolt versenyzett, mert
minek foglalkozzak egy ilyen idétlen némandal, tehát értem. Tehát engem ez nem érdekel. Engem az érdekel, hogy az a versenyző, aki szimpatikus, mert csinál valamit, mint például a Kartek ilyen, azok, ami történik. We are all rock stars. Thank you. Most előzött egyet, azt figyelted? Egyet előzött nem, a csávó. Nem, nekem azt tűnt fel, hogy nem tűnt fel. Mert nem rakta ki az autóját, mert nem akadályozott senkit, viszont egyet előzött, mert egyszer 22-dik volt, utána már 21-dik. Várjál, Spában kiesett. Igen. Akkor lehet, hogy éppen aludtam. A Spában kiesett, most nézem a végeredmény listát, ugyanis két Nadi is volt közte, és történtek dolgok. Viszont 19-dik lett. Hoppá! 19-dik lett az olasz Nadi-on, úgy, hogy mögötte... Ja, hát persze végzett Webber, Hülkenberg és Vettel, akik kiestek, de még számolódik. 19. hely. Tehát, ha ilyen ütemben halad, 8 év múlva a dobogó környékén. Érdemes ott tartani a Forma 1-ben továbbá is az indiai versenyt. Ezt mondom én is. De most mi ezzel a baj? Hát előfordul az ilyen. Hát egyszer benne. Grozsánt is illik szápolni, de hát első szezonja a Forma 1-ben, hát szerencsétlen, hát még keresi a helyét, meg összetöri az autókat. Értem, tehát Grozsán fel van mentve azért, mert első Forma 1-es futamot, de ezek szerencsétlen Kartek ilyen, és Citizen itt most bejátszunk. We are all rock stars. Thank you. Azt meg bezzek baszogatod, mert első futam, ezért nem való oda. Grozsán se való oda. De Grozsán nem végez mindig a mezőny végén. De Grozsánnak jobb az autója is. Na most ez igazából ezért nem nagyon múlik. Szeretném megkérni, hogy a repülőüzemmódot talán a telefonodon. Ha már olyan évekig rádióztalak, akkor nyilván ezt tudnod kell, hogy a stúdióban ugye... Nem. Ha ez egy élő rádióadás lenne, és kapnék érte pénzt, akkor kis kapcsolatom. Ezt az anyagias, mocskos. Ezért tart itt az ország, látod? Ezért célzol szint. Ezért tart itt az ország. Ez egy szponzor felhívás egyébként. Múltkor már korumpáltak minket. Milyen jó eset. De Camel cigarettával korumpáltak, ezt meg ki kell vágni mi? Hát, igen.